Sziasztok! Remek Szászi nyúltenyésztő vagyok, és a mai videómban a német óriás nyúlról szeretnék egy pár szót ejteni, és az a téma, hogy német óriás nyulat tartanék, mire kell odafigyelnem, mire számíthatok. Nem tudom, észrevettétek-e, nem szoktam előre megírni a forgatókönyvet, egyik videómhoz sem. Igyekszem spontán, ami eszembe jut, arról beszélni. Remélem, hogy most is fog sikerülni, és minden, amit elmondok, az érthető lesz és átlátható lesz a számotokra, hiszen cél az, hogy minél jobban megismerjétek a német óriás nyulat, és minél jobban fel legyetek arra készülve, hogy mit is jelent az, hogyha úgy döntöttök, hogy német óriás nyulat fogtok tartani. Mire kell felkészülni, mire kell számítani. És azért ezt a témát választottam a mai alkalommal, mivel ha most tartanánk egy gyors szavazást, én hiszem azt, hogy ha megkérdezném, hogy melyik a legkedveltebb nyulak egyike, vagy melyik a legkedveltebb nyúl jelenleg Magyarországon, és akár itt Kárpátalján vagy Erdélyben is, én hiszem azt, hogy a prímet mindenképpen a német óriás vinné. És hát ugye nem is lepődök meg ezen, hiszen egyszerűen a német óriás az már nagyságával, tehát a hatalmas robosztus alakjával, a szépségével, illetve sok olyan tulajdonsággal, a vonalvezetésével, nem tudom másképp elmondani, tehát olyan szép formái vannak az óriásnak, mint hogyha autószerelmesként egy Lada után, és a Lada mondjuk egy hagyományos nyúl, egy paraszt nyúl, és aztán néznénk egy Porsét vagy egy Ferrarit. Tehát én így tudnám talán az összehasonlítást elképzelni, hogy úgy igazából a nyulaknak a Ferraria vagy a Porsche-ja az valóban a német óriás. Ugye a mai, amit megfigyeltem az elmúlt években, ugye 2007 óta tartok már nyulakat, és én sem német óriással kezdtem. Először ugye parasztnyulakkal indultam, amit német óriásnak hittem, aztán ilyen, hát félig német óriás, mert bár eredetileg német volt, de nem a legszebb német óriás példányokkal folytattam. Több éven keresztül, aztán amikor találkoztam egy valódi német óriás nyulakkal, akkor döbbentem le, hogy a német óriás az nem csak nagy, hanem szép is. Az nem csak robosztus, hanem formatervezett, az egyszerűen nem lehet mást mondani róla. Úgyhogy rájöttem arra, hogy amit mi német óriásnak hiszünk így általában, azok csak nagyon sok esetben nagy testű nyulak. És hát, mint nagytestű nyúlnak előnye még ugye, hogy jó a húshozama. Sok esetben, mivel keverve van a háztartásokban, akik azt hiszik, hogy német óriást tartanak, persze nem akarom azokat megsérteni, akik valóban azt tartanak, de javarészük ugye a mai tartóknak a jelentős része nem valódi német óriást tart, hanem csak nagy testű nyulat, és ha keverve vannak, akkor aránylag még jól is fialnak, de mivel bennük van a német óriás vér, és az azzal járó kellemetlenségek, és majd erről is fogok beszélni, nem mindig hozzák azt a számokba, azt a szintet, amit szeretnénk mindenképpen hozni. De nézzünk meg, milyen egy valódi német óriás. Én jelenleg ezt a hófehér óriással mutatkoznék be. Ugye, mint tudjátok, én nem szürke óriást tartok, hanem fehér német óriásokat. Ugye remélem a videó visszaadja ennek a nyúlnak a nagyságát, robosztusságát. És remélem senki nem áll le velem azon vitatkozni, hogy ez egy nagy testű nyúl, vagy pedig egy valódi, fajta tiszta német óriás. Látjátok, ennek így kell kinéznie. Nézzétek meg, micsoda hosszú, hengeres test, hatalmas nagy fülek, és bár nem volt vele mostanában foglalkozva, de igen jó tartása is van. Nézzétek meg, hogyha jól megsimogatom, és most vedlik is szegény, akkor úgy igazából gyönyörű szép tartásba is be tud állni, hiszen képes rá. Nehogy leugorj, már készül is leugrani. Nos, így néz ki egy német óriás. Ugye ez a nyúl jelenleg olyan 9 kg körül van, nincsen túltáplálva, mivel egy tenyészvakom. Óvatosan bánok az étkeztetéssel. Igyekszem úgy megoldani, hogy
épp annyi kaját kapjon, hogy jól lakjon, de ne hízzon tőle. Ugye, és beszélünk arról, hogy mire kell figyelni, hogyha ilyen nyulat szeretnék tartani. Először is arra figyelj, amikor megveszed, hogy valóban német óriást vásároljál. Most nem akarok itt a konkrét jegyekre kitérni, hiszen beszéltünk már arról, látjátok itt, most is húzza kifele magát már lassan, hogy szép szőrzete kell, hogy legyen, kellő nagyságú kell, hogy legyen, hengeres test, legalább 22-24 cm-es fülnagyság, és ennek a fülnagyságnak arányba kell lennie a test hosszával. Ha jól megnézitek, akkor sok esetben nagyon szép német óriás nyúl ott bokik el, hogy például csak ekkora a fül, egy ilyen 18 cm, bár a teste megvan hozzá. Vagy fordítva, ekkora fülekkel rendelkezik, de ennyi kicsike a teste, tehát nincsen mondjuk csak 50 cm a 67 helyett, vagy 65 helyett. A másik, hogy nincs meg a kellő robosztussága itt a hátán. És még sorolhatnám, hogy mennyi minden közrejátszik szerepet, akár a fejforma, mint látjátok, ez egy bak, tehát szép legömbölyített feje van. De mire kell számolnunk, hogyha ilyen nyulat veszünk? Először is arra, hogy mindenki álmélkodni fog, és ha tényleg egy szép nyulunk lesz, vagy szép nyulaink lesznek, akkor mindenki csodájára fog járni, tehát ez garantált. A második dolog, amire fel kell készülnöd, hogy a valódi szép német óriások, azok nem 10 000 forintnál kezdődnek. Rá lehet akadni alkalmivételre, nem arról beszélek, de a komoly tenyésztők, mivel tudják, hogy mi munka van benne, és mennyi pénzt kell rá áldozni, hogy legyen egy szép jószáguk, így ők se adják olcsón. Egyszerűen nincs értelme most kiadni a vérvonalat a kezedből, hogyha nem kapod meg azt az árat érte, amennyiért megérte vele neked foglalkozni. Úgyhogy légy felkészülve, hogy be kell nyúlni igenis a pénztárcádba. A másik dolog, hogy ugye nagyon sok tenyésztő odafigyel arra, hogy azért fialás szempontjából is hozzák a mércét, de a tenyésztőknél elsősorban, ami szép német óriás, nem az a cél, hogy minél több kis nyúl legyen, hanem hogy fialjon egy évbe csak egyszer, de az mind minőségi, az tökéletes nyuszik legyenek. Azok olyan nyuszik legyenek, hogy öröm legyen rájuk nézni. Ha most ennek 9 kg a súlya és ilyen a formája, akkor az még szebb legyen, még formatervezettebb legyen. Látjátok, ennek olyan jellegzetessége van, hogy nézzétek a fültávolságot, ami nagyon sok német óriás elbukik. Hogy ide egyszerűen közé lehet tenni egy kártyalapot. Annyira szép összetartott fültartása van. Itt most sajnos volt egy verekedése az egyik nősténnyel, amihez beraktam, és itt látszik is a fülén egy kis lyuk, amit ráharapott az a nőstény. Hát ennyi problémája van ennek a nyuszkónak, de ettől függetlenül nagyon jól működik. A másik dolog, amire fel kell készülni a német óriásnál, hogy legyen megfelelő nagyságú ketreced. Látjátok, ez a ketrec méret itt, ha jól tudom, ha jól emlékszem, 1,20 x 55 cm, viszont én azt mondom, hogy ha van helyed, és csak német óriással szeretnél foglalkozni, akkor nyugodtan ezt a nagyságot, ezt a méretet is megnagyobbíthatod. Az 1,20-at legalább 1,50-re, a magasságot 60 cm-re, 65 cm-re, a mélységet viszont nem javaslom 70 cm-től nagyobbra, mivel akkor még így is látjátok, milyen bonyolult volt nekem kivenni a nyuszkót, pedig csak 70 cm a szélessége a ketrecnek, de minél szélesebb a ketrec, annál nehezebb lesz benyúlni és kivenni a nyuszit. És így mindig a legtávolabbi sarkába szalad be. Légy rá felkészülve, hogy ennél a nyúlnál, ha azt akarod, hogy szép legyen, akkor ide folyamatos odafigyelés szükséges. Akár heti szinten figyelni kell a fülét, hogy tiszta-e, akár havonta, 2 havonta egyszer figyelni kell a talpait, mivel a fülsebre, hoppá, megint le akart lépni, tehát az atkásodásra igen hajlamos, a füllatkára. A másik a hajlamos ugye a szőrhullásra, tehát az ilyen férgesedésre. Hajlamos arra, hogy a talpát azért kell nézni, mert talpfekélyes lehet. Minél nagyobb egy nyúl, minél nagyobb a súlya, annál jobban ki van téve annak a veszélynek, hogy a talpfekély kialakul nála. És bizony, hogyha talpfekélyes lesz a nyúl, mit jelent a talpfekély? Lesz egy seb a talpán, és abba a sebbe bármennyire tisztítod, bármennyire próbálod tisztán tartani a ketrecedet, de be fog kerülni baktérium.
Ez a baktérium el fogja fertőzni azt a sebet, és mivel rendszeresen rajta jár, ő nem olyan, mint egy ember, hogy befekszik a kórházba és az ágyba viszik az ételt, ő rajta fog járni folyamatosan, ezért az el fog fertőződni. És te hiába fogod gyógyítgatni, stb. Úgy igazából hosszú távon rengeteg pénzt el fog vinni a pénztárcádból a gyógyítás, hiszen maga a csemispray, amivel kezeled, nem olcsó, az idő, amit ráfordítasz, az elég sok időt el fog vinni az idődből, mert ezt csak megelőzni tudod. Hogy tudod megelőzni, hogy ez a talpfekély ne alakuljon ki, vagy minél kisebb valószínűséggel alakuljon ki? Ha már van egy ilyen nagy ketreced és németóriás tartasz, akkor telepadlósra csináljad. Tehát ne rácsos padlóra, telepadlóra. Ha csinálsz is rácsos padlót, akkor a ketrecnek csak egy bizonyos százaléka, mondjuk 30 vagy 50 százaléka legyen rácsos. A többi rész pedig legyen telepadlós. Fontos, hogy megfelelően puha legyen a talpa alatt a talaj. Tehát ezért is maga, akik németóriást tartanak, ha megfigyelitek, tálcás, komolyabb tartók, akik nagyon sok pénzt áldoznak bele, olyan ketreceket csinálnak, hogy ilyen tálcás ketrecek, csak ki kell kiönteni a benne lévő trutyit, és azt ugye folyamatosan vagy szalmával, nagyon-nagyon jó minőségű puha szalmával, vagy pedig fodróccal, tehát ilyen, múltkor is kérdezték, hogy mi az a fodróc, a fa gyalulása után keletkezik, főleg a fenyőfa, ilyen fodróccal, nem tudom minek nevezik, szíháncsal, azzal töltik fel ezeket a tárolókat, vagy ezeket a tálcákat, hogy minél puhábban legyen. Nyáron is kibírja a nyúl, nem kell tőle félni, be lehet esetleg egy-két olyan követ tenni, vagy csempét tenni, ami lehűti majd, könnyebben elvezeti a hőt, de fontos az, hogy ne adjunk olyankor rágófát se neki, tehát olyan, mint gajakat, mert a gaj is kisebezheti, miközben ugrál a ketrecbe, mert ha megfigyelitek, majd egyszer csinálok egy videót róla, ők nagyon szép nyugodt nyuszkók, de valamikor elkezdenek így körbe-körbe szaladgálni a ketrecbe, és ezt nem csak a németóriás, hanem mindegyik más megteszi. És így a szaladgálás közben egy pillanat műve az egész, és megsebeződik a talpa. És hogyha ez megtörtént, mint említettem, nagyon sokba fog kerülni nektek, hogy abból újra egy elfogadható nyuszi legyen. Fontos arra odafigyelni és készülj fel rá, hogy ugye a szőrhullás ellen és az atkásodás ellen évente legalább 2-szer oltanod kell. Tehát a 2-szeri az azt jelenti, hogy egyszer beadtad az alapoltást, ugye egy Invermectin vagy egy Brovermectin alapú szerrel, ezt a nyakába kell a bőr alá oltani, aztán pedig egy hónapon megismétled, és ezt általában 1 évig védettséget ad, de fél évente, hogyha szép nyulat akarsz célszerű megismételni, eleve a férgeket is, ami benne van a bérrendszerébe, ez a szer kiűzi, másrészt gyönyörű szép szőre lesz. Én mostanában nem adtam neki, mivel tudtam, hogy jön a szőrcsere, nem jut eszembe a neve, nem adtam neki, de a szőrcsere után meg fogja kapni, hogy szépen letisztuljon minden. Fontos odafigyelni arra, hogy figyelni kell a körmét. Ha kell, vágni kell. Ez egy 1,5 éves bak, és bizony már kezd, ha látják, nem tudom a videó mennyire adja vissza, de már kezd így befele kankarodni, és hogyha kezd így befele kankarodni a maga a köröm, akkor érdemes a végét lecsípni. Nagyon figyelni kell, hogy hol futnak az erek, ezt nagy odafigyelést igényel. Ebből például 1 centit minden körméből le lehet vágni. Talán még mindjárt meg is teszem, így a videó alatt. Vagy ebből külön videót csinálok majd, hogy jobb odafigyelés legyen. Tehát arra is oda kell figyelni, hogy ha bak, akkor a bakolás előtt, és ez minden nyúlra oda tartozik, minőségi kaját kell, hogy kapjon. Arra is oda kell figyelni, hogy ne süsse a nap, hiszen nagyon-nagyon könnyen elpusztul a hőgutától. Javaslom, hogy ilyenkor, amikor nagy meleg van, semmiféleképpen ne vigyétek magatokkal, még hűtött autóba sem, dobozba, ott is óvatosan, mert egyszerűen az utazástól, mi már tapasztaltunk ilyet, sajnos egyszerűen feldobja a talpát és elpusztul. A párosztatásnál is, főleg nyáron, hogyha nyáron a nagy melegbe pároztattok, figyeljetek oda, hogy ez mindenképpen a kora reggeli vagy a késő esti órákban történjen.
Mit kapol ezért cserébe, hogyha ilyen nyulat fogod tartani? Mint említettem a videó elején is, kapsz egy olyat cserébe, hogy aki feljön az udvarodra, és ezt számtalanszor le tudnám nektek videózni, és talán ebből egyszer fogok is egy ilyet csinálni, hogy egyszerűen feljön egy átlagember, és jön megnézni a nyulakat, mert szeretne vásárolni, vagy csak körülnézni, és még itt fent jár a szeme, addig csak így csinál, hogy hú, szépek, szépek, és aztán, hogy azt a mindenit! Ezzel kezd. És gondolj bele, hogy ez csak egy fehér, ez jobban elveszlik a fehér pannófehérek között, nem vevődik észre annyira, hogy ez ekkora nagy, és amikor jobban körülnéz, vagy kinyitom a ketrecajtót, vagy kiteszem ide az asztalra, akkor úgy néznek, hogy jaj, hát ez akkora, mint egy kutya. És ez még nem is az egyik legnagyobb nyúl, tehát ettől vannak jóval nagyobb német óriások. Értitek? Tehát ezt a reakciót fogja kiváltani. A másik az, hogy mint tenyésztőnek fontos, hogy neked is örömet okozzon az, hogyha szép egészséges nyulaid vannak, hogyha szép, ehhez a nyúlhoz megfelelő, például ha bakod van, akkor megfelelő nőstényt választol, ha pedig nőstényed van, egy szép gyönyörű nőstényed, akkor ahhoz egy megfelelő bakot választol, megfelelő helyről. Miért? Hogy minél szebb nyulakat tenyészél ki, és minél szebb nyulakat úgymond állíts elő, ha lehet így mondani, hogy tenyészél ki, inkább erre ezt mondanám, hogy nyulakat tenyészél ki. Tehát ez mindenképpen örömet fog neked okozni. Légy rá felkészülve, hogy ezek a nyulak nagyon érzékenyek a kokcidózisra. Éppen ezért nagyon sok nyulász, ezért én is ezt javasolnám, az intenzív fialtatásra itt el kell felejteni, célszerű jó nagy helyen tartani, jó minőségű kajával tartani a kis nyulakat, és legalább 3 hónapos korig. De van olyan nyúltenyésztő, aki 4 hónapos koráig az anya alatt hagyja a nyulakat. Ha nem zavarják, és nem verekednek, akkor együtt vannak egy jó nagy ketrecbe, ezért is fontos a nagy méretű ketrec, együtt vannak a nyuszkók, sokkal szebben nőnek, és sokkal kisebb a valószínűsége, hogy a kokcidózis, tehát a bélkokcidózis felüti magát az alomba. És hogyha szépen felnőttek, utána már lehet ugye külön választani, de még akkor is fennáll a veszély, így átlagosan mondom nektek, hogy minden 7 kisnyúlból, német óriásból az átlag statisztika szerint garantáltan 1, de 0,8 legalábbis el szokott pusztulni kokcidózis miatt, bármennyire figyelünk oda. Tehát ezt meg kell előzni, kokcidózist ugye gyógyítani nagyon nehéz, inkább csak megelőzni lehet, tehát itatni kell megfelelően, míg még az anya alatt van, megfelelő vízzel, megfelelő gyógyszeres vízzel, hogy ezeket minél jobban elkerüljük. Kerülni kell még a nyulaknál, ezeknél a nyulaknál a stresszes helyzetet, tehát ha lehet, akkor ne szaladgáljon se pocok körülötte, mert az stresszbe hozza, se pedig kutya, hogy nagy hangok ne legyenek a közelbe. És látjátok, ilyen nyugodt környezetet kell, amennyire lehet mondani, hogy ez egy nyugodt környezet, egy ilyen nyugodt környezetet kell nekik biztosítani. Látjátok, ez nem egy izgága nyúl, szereti a gazdiát, mert tudja, hogy a gazdi szereti, és nem is akar elszaladni tőle. Ugye? Először még akart volna, de tudja, hogy jó kezekben van. Amire még fontos odafigyelni, és így gondolkodok, hogy mi az, amire még fontos odafigyelni, de akárhogy gondolkozok, nem jut eszembe, viszont játszatok ti is velem olyan értelemben, hogy aki van közöttetek német óriásnyúl tartó, írjátok le röviden kommentbe, milyen tapasztalataitok voltak a valódi, tehát azoktól kérem, akiknek valódi német óriásuk van, és kérem is azt, hogyha nem okoz nehézséget, akár a Facebook oldalomra, ugye van a Veregszászi nyúltenyésztő, fűrés nyúltenyésztő oldalam a Facebookon, ott is lehet képeket feltölteni majd a videó alá, hogy kinek milyen szép nyulai vannak, és hogyha gondoljátok, akár egy versenyt is tudunk ebből rendezni, fogjuk pontozni, díjazni, és akinek a legtöbb pontozás kap a nyula, azt fogom kitenni háttérként több mint egy hónapig a Veregszászi nyúltenyésztő oldalra, illetve azt is meg tudjuk oldani, hogy még valamilyen díjat is összehozunk, amin rajta lesz a logóm, és természetesen rajta lesz egy aláírásom is, minden egyéb, és ezt próbálom majd nektek eljuttatni.
Úgyhogy itt az ötlet, hogy ti is megmutathatjátok, milyen nyulaitok vannak. Én kíváncsian várom, illetve mondjátok el hozzá, hogy mit tapasztaltatok, milyen előnye, milyen hátránya van az ilyen nyuszkónak. Ugye még az előnyéhez tartozik, hogy amikor egy ekkora nyulat levágunk, azért valljuk be, ha megnézzük most a sonkáját, ekkora sonkája van, azért itt lesz gyönyörű szép húsuka rajta, viszont ne számoljunk arra, hogy kivéve ha nagyon sokat tartunk, hogy tele fogja nyomni a fagyasztót nyúlhússal. Ez nem konkrétan húsra való, ez arra való, hogy gyönyörködjünk benne, arra való, hogy hobbink legyen, arra való, hogy tovább tenyésszük, tehát ez egy igazi kis hobbi állatka. Hát köszönöm, hogyha néztétek a videómat, köszönöm, hogyha már tag vagy a csatornámon, vagy fel vagy iratkozva. Ha véletlenül mégse, akkor légy szíves, iratkozz fel, illetve légy csatornatag, hiszen ezzel is segíted a munkámat, hogyha támogatod a tagságoddal és egy megfelelő kiválasztott csomaggal a munkásságomat. Igyekszem majd későbbiekben egy olyan videót feltölteni, amiről már egyszer szó volt, a kosorú nyulakról, hiszen azok is a német óriás kategóriába tartoznak. Már készül a videó, nem tudom mikorra tudok kész lenni vele, minden esetre kövessétek a csatornámat, és akkor így biztos nem fogtok lemaradni semmilyen újdonságról. És ha pedig új vagy még itt a csatornán, akkor több mint 100 videó van már feltöltve nyúltenyésztés, illetve fürtenyésztés témában is, hogy szépen rangsorolva van, tehát szét tudod választani, nyulas ételek is vannak feltéve, hogy milyen nyulas ételeket tudsz, vagy fűrjeket hogy tudsz elkészíteni. A fűrtojás hatásaival, gyógyhatásaival kapcsolatban is vannak, a nyulak betegségeiről, és még sorolhatnám. Tehát, hogy igazából A-tól Z-ig szinte mindent megtalálsz a csatornán, ami abba segít neked, hogy kezdőként, vagy esetleg már haladóként még jobban tudjál haladni a nyúltenyésztés kapcsán. Köszönöm, hogy néztetek, legyen szép a napotok, sziasztok!